Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mi történik vele, hogyan viszonyul hozzátok. Előtte el szeretném mondani, hogy van ez a Gilded Rivalry Lenormand, vagy Lenormand taró, és, vagy kártya, és ehhez csináltam egy olyan tanfolyamot, amit meg lehet venni, és otthon egyedül lehet tanulni belőle, képekkel, tehát ha nincs ilyen kártyád, de mondjuk gondolkodtál már rajta, akkor megnézed ezt is, akkor mire megérkezik, mondjuk megrendeled, és mire megérkezik, addigra már tudni fogod, hogy melyik nap mit jelent, meg milyen kombinációba lehet kirakni, meg mindent. Szóval, és még ajándék is van ebben a kis könyvecskében, mert ez egy 77 oldalas, úgy emlékszem, könyvecske, amivel ezt mind leírogattam, és akkor az alapján meg lehet tanulgatni, ezzel el lehet játszani, szórakozni. Aki egy kicsit kedvet ér ahhoz, hogy megnézze, hogy a kártya neki mit mond, vagy mi az, ami jön. Úgyhogy lehet kísérletezni egy-egy kártyával is, mindennel, és ez mind benne van. Úgyhogy szeretettel ajánlom, nagyon örülök, hogy elkészültem vele, nagyon örömmel csináltam, remélem ti is így fogadjátok. Na, és akkor most megnézzük, hogy mi újság ezzel a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, mi van most vele, ez itt a kérdés. Úgy látszik, hogy nagyon nagy félelmei vannak, illetve lehet, hogy nagyon féltékeny, majd mindjárt kiderül, megkérdezzük. Rengeteget agyal, rengeteget gondolkodik, a szenvedély, ami benne van, az nem tud utat találni magának, illetve még ami lehetséges, hogy nem szenvedélyről van szó, hanem olyan problémákról, ami miatt teljesen üresnek, kiüresedettnek érzi magát, akár anyagilag, akár lelkileg, de egy ilyen zombi állapotot érzékelek, amikor ilyen zombi állapotban van ez az illető. Na, megnézzük, hogy mi ez a féltékenység, tehát ez itt félelem, féltékenység, mitől, kitől fél. Lássuk itt, mit tudhatunk meg itt erről. Hát, nagyon fél, tehát a beteg, tehát belebetegszik ebbe a félelembe, és nem derült ki az, hogy most féltékenységről van ez szó, inkább én úgy gondolom, hogy tehát mivel az elején is, vagy az elején is, meg a végén is a pénzről van, vagy a pénz van, ezért azt gondolom, hogy nyomaszthatják őt anyagi gondok is, és lehetséges, hogy vitái is vannak ebből, újra és újra fellángoló viták, amelyek őt teljesen padlóra küldik, és nem tud vele mit kezdeni. Na és akkor nézzük a gondolatot. Hát rengeteget gondol egy beszélgetésre, vagy egy találkozásra, aminek kevés esélye van, hogy megtörténik, vagy megtörtént, de már azóta az a találkozás a múlté, az már nincsen. Na és akkor nézzük a kevés pénzt, hogy arról mit tudhatunk meg. Jaj, hát itt nem beszél erről senkinek szerintem. Lehetséges, hogy
ezt így nem meri elmondani, hogy ő csak fenntartja a látszatot, de valójában nem mondja el, hogy micsoda nagy problémák vannak, hogy micsoda nagy üresség van bennem, illetve akár anyagi problémák is, hiány. Lehet ez egy kapcsolattal összefüggésben, de itt a szívének kedves személlyel összefüggésben is, hogy például azt is jelentheti itt, hogy ő szeretne ezzel a személlyel egy közös, hosszú, közös együttlétet, kapcsolatot, de úgy érzi a belsejében, úgy gondolja, hogy nincs elég pénz hozzá, nincs meg hozzá az anyagi háttér, és ezt így nem lehet tudni, mert hogy ő nem ezt a látszatot mutatta. Tehát most arra gondolok, hogy lehet, hogy ő eddig eljátszotta azt, hogy ő neki, mert futja arra, hogy menjünk cukrászdába, menjünk wellnessezni, menjünk ide-oda-oda, és most, hogy ő már komolyan szeretne egy hosszabb távú kapcsolatot, akkor kiderül, hogy valójában nincs is annyi, mint amit eddig mutatott, de most akkor ez hazugság volt eddig, és akkor ezt most hogyan mondja el, hogy ez most hazugság, és nincsen. És ez most azt érzem, hogy ő ezzel a problémával küzd, hogy itt most be kellene vallani az igazat, és ez nehezen megy neki. Na, de megnézzük, hogy jössz te ebbe az egészbe, mit gondol rólad, veled kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak, ezt kérdezem meg, hogy milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban ennek a szeretett személynek. Hát, veled kapcsolatosak valószínűleg ezek a félelmek, a féltékenységek, ez a szenvedéllyel telített érzések, és próbálja ő hátrahagyni azokat a dolgait, ami őt ebben megakadályozza, de úgy látom, hogy nem sok sikerrel jár, sokkal inkább, vagyis hát az egy nagyon erős benne ez az érzés. Na, akkor nézzük ezt a féltékenységet. Miért ez a féltékenység? Hát, bizony van itt az életében egy olyan személy, aki miatt érzi ezt a félelmet magában, ezt a féltékenységet. Ha te vagy az, aki mondjuk idősebb tőle, akkor irántad lehet vagy irántad érezheti, vagy gondolhatja azt rólad, hogy a sors hozott az útjába is, és azért kellett nektek találkoznia, vagy találkoznotok. Ha viszont nem erről van szó, akkor pedig az ő környezetében van egy olyan személy, a családjából, vagy a családban a meglévő, vagy a gyermekkori családjában, aki folyamatosan emlékezteti őt a családi hagyományokra is, az ottani kötelezettségekre, és akkor a tolvajt kérdezem még, hogy a tolvajra hát nagyon szeretné elmondani, hogy ő milyen fájdalmakat él meg, amiatt, mert hogy ő nem kaphatja meg a szerelmet. De ezt csak ő gondolja, hogy nem kaphatja meg. Ez tisztán az ő fejében van. Nem azt mutatják a lapok, hogy valami külső körülmény akadályozná meg, hanem csak arról van itt szó, hogy ő ezt gondolja. Na és akkor még a levélre kérnék szépen.
az a levél, ha egy hivatalos levél, ha egy hivatalos szerződés lenne, amit neki maga mögött kellene hagyni, akkor az nem csak, hogy a mindennapjait változtatná meg, hanem ő neki akkor valakitől el is kellene válnia, ott is kellene hagynia őket, és a megszokott életét is, a szokásait, ezeket a szokásos dolgait is, és hát akkor ezért van benne ez a rengeteg félelem, amit pillanatnyilag még nem tud. És mint ahogy az elején mondtam, hát valahol már tudja ő, hogy mit kellene tenni, de egyébként nem akar rá gondolni, és hátat fordít az egésznek, és azt mondja, hogy akkor én most maradok inkább a szokásomnál, maradok a megszokott környezetben, maradok a megszokott langymeleg semmiben, és nem változtatok rajta, mert nem csak. Na, akkor megnézzük azt, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, ez a kérdés. Mit érez ez a szeretett személy a néző iránt? Milyen érzései vannak? Mit érez? Hát, rengeteget gondol arra, hogy neked vannak fájdalmaid, vagy te érzed rosszul magad, vagy ő érzi így. És arra is nagyon sokat gondol, hogy jó lenne beszélgetni, jó lenne megbeszélni dolgokat, azokat, amelyik fontosak. De mik ezek a fontos dolgok? Az utazásra kérnék szépen. Elképzelhető, hogy volt közöttetek egy vita, ami őt váratlanul érte, ami őt kibillentette abból, hogy ő mit tervezett, és akkor ezt szeretné ő nagyon-nagyon is újra tárgyalni, vagy újra megbeszélni, mert hogy olyan igazságtalannak is érzi, hiszen ő neki más járt a fejében, és hogy ezt úgy igazságtalannak érzi, ezt szeretné újra beszélni. Nézzük azt a szomorúságot, hogy még mit érez ő, mi van itt ő benne. Hát azért szomorú, mert hogy úgy érzi, hogy elveszített téged. Úgy érzi, és rengeteget gondolkodik ezen, hogy most akkor ez mit csináljon. Na, még az üzenetre is kérek, hogy akkor itt mit beszélne veled, vagy erről mit lehet tudni. Hát itt azt hiszem, hogy amit ő gondolkodik, vagyis amit ő el szeretne mondani, az arról van szó, hogy ő nem rúghatja fel a szokásait, hogy ő nem változtathat csak úgy, és meg akarja magyarázni. Na ez az, amikor másokba keressük a hibát. Ugye van az a magyar közmondás, hogy másokban a szálkát, a sajátomban a gerendát nem veszem észre. Ez pont erre utal, hogy mindenkire, beleértve a hallgatót és a nézőt is, mindenkire érvényes az, hogy a másikban észrevesszük, hogy ő mit nem csinál meg. De magunkat nem akarjuk meglátni, hogy nekünk is van olyan feldolgozandó feladatunk. Ő is itt azt mondja most, hogy hát ő például elmondaná, hogy ő neki milyen kötelezettségei vannak, és hogy ezért miért nem lehet változtatni, miért érte őt mondjuk meglepetésszerűen az a vita, ami kettőtök között volt, és hogy ez hogyan hatott rá. De azt nem mondja el mellette, hogy valójában miért nem akar dönteni. És semmi más nem kell csinálni, csak dönteni. Ezek kifogások.
minden kifogás. Az én mércémmel mérve minden kifogás, mert hogyha ilyen rosszul mennek a dolgai, az azt jelenti, hogy ő nem a helyes úton jár. Ugyanis amikor a helyes úton járunk, akkor a föntiek mindig küldenek áldást, mindig küldenek valami jutifalit, ahogy én szoktam mondani, hogyha valami jót csinálok, akkor mindig kapok valami kicsi vagy nagyobb jót, tehát tényleg ilyen jutifalit, mint ahogy a háziállatoknak is szoktunk adni, jutalomfalatot, és így kapom én is, tehát ebből tudom, hogy meg amikor nem kaptam, azt is tudom. Szóval, hogy ebből látom azt, hogy valahogy így állítják helyre az egyensúlyt. Ott is működik az adok-kapok egyensúly, amiről már sokat beszéltem, hogy nekünk elsősorban a Teremtővel van kötelezettségünk, nem emberekkel, nem a világgal, nekünk a Teremtővel van a kötelezettségünk, nekünk felé kell elszámolni. És ezt így az emberek mindenféle kifogást találnak, hogy miért nem? Miért nem azt csinálom, amire nyomnak, amit akarják, hogy én csináljam, és miért gondolom én mindig aggyal felül, hogy szerintem mi a jó. És nem fogadjuk el, amikor az égiek más utat jelöltek ki számunkra. Hát őnála pont erről van szó, hogy neki is valószínűleg más utat jelöltek ki, de ő nem azt csinálja, és akkor ilyenkor nincs munkahely, nincs munka, nincs annyi pénz, nem úgy jönnek össze a dolgok, betegségek jönnek, kicsik, nagyobb, még nagyobbak. Szóval ez mind azt jelenti, hogy azt mondjuk a Teremtőnek, hogy te beszél, amit akarsz, én ember vagyok, én mindent jobban tudok. Bizony, ez van mögötte. És ez az ember is ezt csinálja. Hát én is ezt csináltam, te ne aggódjatok. Csak azért mondom, mert ezt végig csináltam. És beláttatták velem, hogy én csak apró emberke vagyok ebben a széles nagy világban is. És az égiek akarata sokkal nagyobb és erősebb, és hálás vagyok érte, hogy ezt megtették minden nap. Úgyhogy vajon ez az ember tanul-e a saját hibájából, megnézzük a következőben. Úgyhogy arra a kérdés, hogy ez a szeretett személy a következő néhány napban, egy hétben hogyan fog változni, viszonyulni a nézőhöz, fog-e bármit csinálni, jönni, menni? Ez itt a kérdés, hogy fog-e? Hát, nagyon szeretne, de nagyon fél. Fél attól, hogy mi lesz, fél attól, hogy esetleg elutasítod, fél attól, hogy esetleg neked van valaki más, fél attól, hogy nem jön össze ez a kapcsolat kettőtök között. Mi van, hogyha ő energiát tesz bele, és nem lesz belőle semmi? Na, akkor nézzünk a féltékenységre, hogy mit tudhatunk meg róla. Hát, hogy micsoda lelki túsát vív ez az ember, miközben ott vagy a szívében, és tele van félelemmel, aggodalommal, szenvedéllyel, tűzzel, vággyal, mindennel, az örvendezésre is kérek még, és közben pedig belül határtalan küzdelmet vív. Na, ez pont arról szól az ő küzdelme, amit az előbb elmondtam. Láthatólag itt is megint az jön ki, hogy ő nagyon vágyik arra, hogy találkozzatok, hogy egyszer csak adódjon egy lehetőség, vagy jöjjön egy hívás, egy üzenet, egy bármi, csak hogy
hogy legyen már oka, hogy induljon, jöjjön. Na és a kevés pénzt nézzük meg. És mint mondtam az elején, ha itt anyagiakról van szó, akkor azt reméli, hogy valahogyan itt a dolgok rendeződnek, de az is lehetséges, hogy ha nem anyagiakról, hanem mondjuk erről valaki másról, aki az életének része, akkor azzal kapcsolatosan is valahogy rendeződnek a dolgok. Na lát, ez megint visszakanyarodtunk oda, ahol az előbb voltunk, tehát, hogy azért nem választok, és azért nem tudok érted és tenni, és irántad többet érezni, mert hogy nekem kötelességem van. Itt megint ez van az elején, hogy nagyon akarok jönni, nagyon kell lesz, nagyon nagy tragédia ez a számomra, de van valaki, és akkor az meg felülírja. És akkor ezt meg hogy? Jaj, hát ez nem kecsegte túl jó néhány nappal, no de hát még hétvégére megnézzük, ez még nem egészen hétvége, még addig változhatnak bőven a dolgok, és remélem, hogy változnak is, és ti pedig a leírásban találtok még mindenféle információt, egyrészt a kártyatanfolyamról, másrészt pedig minden másról is, például az elérhetőségemet, ahol egyéni konzultációt is tudtok kérni, és akár jelentkezni is tudtok, akár ikerlángokkal kapcsolatos dolgokat is. Úgyhogy nagy szeretettel várom, és köszönöm, hogyha megírjátok a kommentbe azt, hogy nálatok ez hogy van, ti hogyan élitek meg például ezt, hogy a ti szeretett személyetek ezt a küzdelmet, ami benne végbe megy. Ezt írjátok meg kommentbe, kérlek, köszönöm a lájkokat és feliratkozásokat, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!